Két győztes meccset követően fogadta két vesztes mérkőzéssel a háta mögött érkező győri csapatot a Nyíregyháza Spartacus. Az első fél időben kiegyenlített volt a játék, igazán nagy helyzet egyik oldalon sem alakult ki. A második játékrész elején megszerezte a vezetést a házigazda, Hornyák Marcell fejelt a győri kapuba. A folytatásban a vendégek próbálkozásait rendre hárította a hazai védelem, így újabb gól már nem született, Zolán Spisiek együttese viszont újabb három ponttal lett gazdagabb. Minden meccsre nagyon meg kell küzdeni. Nagyon rá kell készülni, nagyon mélyen meg kell nézni, hogy mi az ereje az ellenfélnek, és mi a gyengesége, és abból kell indulni, persze a saját erőnket meg kell, ki kell mérni, és a saját gyenge pontokat, hogy akkor ne legyenek meglepetések, vagy legalább annál kevesebb a meccsen. Ugyanebben a szakaszban is voltunk, ahol mondom, sok területen fejlesztünk. A játékot fejlesztjük, a játékosokat, a csapatot, úgyhogy fiatalokat építsük, integráljuk a csapatba, úgyhogy sok területen dolgozunk, de azt mondom, hogy a csapat megtalálta azt a játék részét és játék stílus, ami tud eredményes is lenni, úgyhogy a harmadik meccsben most már Zsinórba nyert a csapat. Persze ez nem kell, hogy legyen az a része, hogy most meg vagyunk elégedve, hogy három meccset, ez csak egy induló pont kell, hogy legyen, ezen kell építeni, továbbra kell gondolkozni, előre kell gondolkozni, továbbra kell építeni, és továbbra kell pontokat gyűjteni. A Sparja legutóbbi három győztes meccsén nem kapott gólt. A kapus Jova Levente szerint ez nem csak az ő érdeme. Nagyon jól működik együtt a csapat, és akár előről megkezdve a védekezés, segítik az én munkámat is. Jól fel vagyunk készülve, akár ugye a kapusedzéseken is, a kapusedzővel, a Tuska Jánossal felkészülünk mindenre. Mindig az ellenfélből úgy készülünk, ugye olyan gyakorlatokat csinálunk, ami az adott ellenfélre, vagy a soron következő ellenfélre jellemző, és reméljük tényleg, hogy ezt most már csakra is ki tudjuk vinni. A 29. forduló további eredményei a következők: Tiszakécske-Siófok 2-2, Vácmonor 1-2, Dorog-Zalaegerszeg 1-2, Soroksár-Ceglit 2-1, Kazincz-Balcika-Moson-Magyaróvár 0-0, Budafok-Békéscsaba 2-1, Kaposvár-Csákvár 1-1, Vasas-Balmazújváros 3-2 és Gyirmót-Budaörs 1-5. A tabella élén a 60 pontos Zalaegerszeg áll, megelőzve az egyaránt 56 pontos Gyirmótot és Kaposvárt. A 40 pontos Nyíregyháza Spartacus a 9. helyen várja a következő fordulót, amelyben a jövő hétvégén Békéscsabán lép pályára Zolán Spisiek együttese.